Ahhoz, hogy egyáltalán haladni tudjunk az Európai Unió felé, a legfontosabb a 23-as és 24-es tárgyalási fejezet, a 23-as, amely az alapjogokra és a jogállamiságra vonatkozik gyakorlatilag, és azon belül persze az igazságügyre is, és az egyik alapföltétel vagy elvárás az Unió részéről, amit Szerbia fölvállalt, maga ez az alkotmánymódosítás, amelynek a lényege a bírák és az ügyészek megválasztásának depolitizációja. Tehát magyarán ezentúl már nem a politikum, a képviselőház szól bele a bírák és az ügyészek megválasztásába, hanem más módon történik majd az. A szerbiai ellenzék egy része azt mondja, hogy gyakorlatilag ezek a változtatások nem elegendőek. Ön hogyan látja ezt? Amint ezt említettem, Szerbia már régen fölvállalta ezt, és sajnos csúszásban voltunk, de a 2020-as év közepén revidiálta, fölülírta a 23-as akció tervét, és abban bevállalta, hogy 2021 utolsó negyedévében meglépi ezt a lépést. Gyakorlatilag picit több mint egy évig készültünk erre, és valóban inkluzív volt a folyamat, tehát sok közmeghallgatást szervezett a képviselőház, többször kikértük a Velencei Bizottság véleményét, tehát amennyiben valóban rosszul sikeredett volna a folyamat, vagy nem lennének elegendőek, akkor biztos több kritikát kaptunk volna a különböző tagállamok részéről. Persze sokan azt mondják, hogy a Velencei Bizottság véleménye így is úgy is értelmezhető, de az én meggyőződésem, hogy jó volt az előkészítési folyamat is, és hogy igen, tehát az igazságügyi reform erre a vonatkozó alkotmánymódosítás elfogadható. A kisebbségeket bármilyen formában érinti az alkotmánymódosítás? Ebben a fázisban nem, tehát sajnos most nem jutottunk oda. Mi azt szeretnénk, mert a VMS azt szeretné, ha más kisebbségi kérdésekben, sőt önkormányzati, akár a helyi közösségek helyzetéről, pénzeléséről beszélünk, tehát hogy amennyiben egy komolyabb alkotmánymódosításra kerül sor, hogy ezeket a témákat is újra gondoljuk, újraírjuk, módosítsuk. Ebben a fázisban kizárólag, mondom, a bírák és az ügyészek megválasztására, illetve az igazságügyi reformra vonatkozó módosításokra került sor, ezt vállalta be az ország. Tehát szerintem max. Néhány éven belül sor kerül majd egy átfogóbb módosításra is, de ez most nem volt téma. Van-e testületi álláspontja a VMS-nek, hogy a vajdasági magyarok igennel vagy nemmel szavazzanak? Egyértelmű volt, mivel a parlamentben kétszer is szavaztunk erről, tehát a VMS frakciója megszavazta azt a javaslatot, ami jött a kormánytól, és aztán a folyamat végén még egyszer igennel szavaztunk, és persze arra biztatunk mindenkit, hogy támogassa, mármint igennel szavazzon a népszavazáson is.